Sziasztok! Szeretném elmondani ebben a rövid videóban a saját tanulságtételemet, hogy hogyan találkoztam az Úrral. Köszönöm, hogy meghallgatjátok ezt a videót, és azért nem az arcomat mutatom, mert úgy gondolom, hogy nem az a fontos, hanem az, amiről én most fogok beszélni. Elsősorban azt szeretném elmondani, hogy én egy vallásos családból jöttem, de sajnos olyan dolgok jöttek közbe a családunk életébe, hogy édesapám mat elcsábította egy másik hölgy, és emiatt szétvált a családunk. Ezt most csak azért tartom fontosnak elmondani, mert ennek lényegi következményei lettek aztán. Tehát, hogy ennek révén én bennem létrejött egy lázadás minden ellen, és ezért én nyakig belementem, kerestem az igazságot, kerestem, hogy mi mutat túl a földi fizikai dolgokon, hogy mi az élet értelme, és ezért belekerültem különböző ezoterikus ilyen tanfolyamokba, csoportokba, és a létező összes ezoterikus irodalmat elolvastam, ami ezzel kapcsolatos volt. És hát nem csak érintőlegesen mentem bele ezekbe a dolgokba, hanem egészen mélyen, és én azt hittem, hogy létezik ilyen, hogy fekete mágia, meg fehér mágia, és hogy akkor a reiki az fehér mágia, mert gyógyítás, meg hogy csak a jó és szép zenék, meg tündérek, meg angyalok kommunikáció, meg aztán utaztatások, asztrálutazások, meg mindenféle dolog volt, és hát persze ott kezdődik a történet, hogy a reiki azt gondolja, meg ezek az ezoterikus tanulmányok folyamán úgy gondolják az emberek, hogy nem létezik bűn. És hát szóval a lényeg az, hogy én rengetegszer nagyon sok mindent megtapasztaltam, de az én saját magánéletem az elkezdett olyan irányt venni, hogy nem értettem, hogyha én a rezgésszint emelkedés felé megyek, illetve azt csinálom, és mindent megteszek azért, hogy itt a spirituális ismereteimet bővítsem, meg egyebek, akkor miért vesz olyan irányt az életem, hogy anyagi, emberi, családi olyan problémák gyűrűztek be az életembe, hogy olyan irányt vett az egész, hogy egyszerűen azt éreztem, hogy ha ez így megy tovább, én ezt nem fogom bírni. És akkor volt egy ilyen éjszaka, volt egy ilyen este, hogy kimentem az erkére, és némán felkiáltottam, hogy segítsetek. De hát akkor még nem tudtam, hogy kinek kiáltok föl. És amikor visszamentem a szobámban, akkor éreztem egy ilyen nagy melegséget, meg mint hogyha egy fény öntötte volna el az egész szobát, és egy nagy nyugalomban elaludtam, és hát ez 2019-ben történt ez az egész, és lényeg az volt, hogy nem tudtam, hogy van ez az ige, hogy kiálts hozzám, és én megfelelek neked, ez a Bibliában van. Mégis ez történt, hogy az Úr meghallotta a kiáltásomat, tudta, hogy én őt keresem, hiszen ezekben az ezoterikus tudományokban mindig őt kerestem meg. Valójában ők tehát az Istennek az igazságait próbálják hát egy részét felhasználni, de másrészt elferdíti ez az egész tudomány, tehát hogy ez az ezoterikus tudomány, ez nagyon is valós dolog, tehát ez sem képzelet, csak éppenséggel én nem tudtam, hogy a másik oldal használja.
Na és akkor innentől kezdve, hogy fölkiáltottam, az Úr szépen elkezdte levenni a mintahagymahéjakról, lefejteni az igazságot. És ez úgy volt, hogy én akkor volt lehetőségem arra, hogy azzal töltsem az időt, hogy YouTube videókat néztem, azokról az emberekről, akik megtértek az Úrhoz, a buddhizmusból, a reikiből és számtalan másik helyről, és a hithallásból jön, és akkor kezdtem folyamatosan kezdett tisztulni előttem a kép, és úgy jöttem rá folyamatosan arra, hogy mi a valóság, hogy mi történik, és mindeközben az is, hogy elkezdtem templomba járni, meg keresni az Istent, aztán persze azt is megmutatta, hogy az sem éppen az ő vele való út, de nem feltétlenül a vallásosság, az nem, az csak egy formalitás. Tehát, hogyha a vele való kapcsolatot az ember kialakítja ima által, akkor fölveszi vele a kapcsolatot, és az ő lelke, az ő szelleme, a Szent Szellem, az elkezdi az embert formálni, átalakítani, áthatni, és az egész életét megváltoztatja. Úgyhogy az enyémmel is így van, engem kihozott 18 év okkultizmusából, mert hiszen ez 18 évig tartott, ez a rengeteg könyv, az élmények, a tapasztalatok, hiszen volt az is. Ezeket mind át tudtam adni az Úrnak, megszabadulni az összes könyvtől és minden ilyen jellegű dologtól, és hát nem volt véletlen az sem, hogy rengeteg olyan embert ért meg akkoriban az Úrhoz, akik szintén onnan jöttek, ahonnan én, és hál' Istennek, hogy az internet az egy nagyon jó összekötő kapocs, mert lehet találni rajta keresztül olyan embereket, akiknek meghallgatja az ember. Tehát ez a Doreen Virtue például, ő egy ilyen angyalos médiumnak mondta magát korábban, és hát ő is megtért abban az időszakban, ami szintén megerősítés volt részemre. Tehát elkezdett kitisztulni bennem a kép, és ez folyamatosan azóta is történik, és hát a 18 év dohányzását is abba tudtam hagyni, és hát más dolgokból is kihozott az Úr, hála jó Istennek. Úgyhogy azt tudom mondani, hogy fantasztikus dolgok történtek. Emellett az egész, tehát, hogy aki a rázósabb részeket is bírja, az hallgassa tovább nyugodtan a videót, aki nem, az most nyugodtan kapcsolja ki, és attól elbúcsúzunk. A lényeg az, hogy a rázósabb sztori az volt, hogy nyilván én is korábban találkoztam keresztény lánnyal, amikor imádkoztunk, akkor éreztem, hogy az az erő, amikor lejön, akkor, amikor ő imádkozik, az egy nagyon erős, nagyon meleg tűz, és sokkal erősebb, mint mondjuk egy reiki kezelés, vagy egy energia. És akkor sem, én még akkor mindig nem tértem meg, de nekem az volt az ilyen vízválasztó történés, amikor teljesen beleástam magamat az eszotériába, a rezgésszintemelés, meg mit tudom én, napi szintű művelése, és akkor egyszer egy éjszaka belealudtam egy meditációba, és az történt, hogy megnyílt. Éreztem, hogy a homlokom közepéről kihúznak valamit, arra ébredtem fel, és az történt, hogy megnyílt ez a harmadik szem, amire azt mondja a Biblia, hogy amikor Ádám és Éva ettek a tiltott fának a gyümölcséből, akkor megnyílt a szemük. Hát az okkultizmus az a tiltott fa gyümölcse, hiszen ez a bukott angyaloknak a tudománya, akik azért hozták ezt a földre, hogy megfertőzzék vele a föld embereit és asszonyait. Az egész asztrológia, meg az egész, ez egy van a valóság, az angyalok, azok őrálló angyalok voltak, akik ismerik az Istennek a titkainak egy nagy részét, és ezek az ember előtt rejtve voltak, hiszen
az embernek ehhez semmi köze nincs, és amikor megtörtént az, hogy itt meglátták a földasszonyait, akkor átadták nekik ezeket a tudományokat is, ugyanúgy, mint a fegyverkészítés, a smink, az okkult tudományok, tehát hogy ezek nagyon komoly dolgok. Tehát aki nem tudja, hogy ennek mi a gyökere, hogy honnan jön az egész mágia, okkultizmus, ezotéria, spiritualitás, reiki, pránanadi és egy kalap alá véve a jóga, a new age, a nem tudom mi, azt annak most szólok, hogy a gyökere az, hogy a bukott angyaloktól van a tudás. És ez a számos civilizációban megfigyelhető, ezért nem véletlen, hogy azoknak is ugyanaz a gyökerük, meg az idegen istenek imádata. És ezt most röviden mondom, mert nem tudok belemenni mindenféle fejtegetésekbe. A lényeg az, hogy tehát az történt, amikor meditáltam, hogy megnyílt ez a harmadik szemem, és másnap én egy napig láttam ilyen fekete árnyalakokat jönni-menni a lakásban. Amikor leültem meditálni, akkor az odajött hozzám, amikor lementem a boltba, akkor az emberekből volt idősebb hölgy, akinek az arcából egy démon nézett vissza rám, akkor szóltak nekem aznap délután, azt mondták, hogy döntsem el, hogy melyik oldalra állok, és hogy semmi nem lesz olyan, mint amilyen eddig volt. És akkor, amikor mondták ezt, hogy én döntsem el, hogy melyik oldalra állok, hát akkor én mondtam, hogy hát nem kérdés, hát hiszen a fény oldalára, és nem értettem ezt a semmi nem lesz olyan, mint amilyen eddig volt mondatot. És akkor hazamentem, és olyan sok volt nekem ez a látvány aznapra, ez egy 2019. december egy téli napon volt, hogy annyira elbírhatatlan volt ez az egész, hogy azt mondtam magamba, hogy én ezt nem akarom tovább látni, és azóta nem látom. Sokszor érzem ezeket a szellemi erőknek, meg ezeknek a jelenlétét is, meg minden, de most nem is ezzel akarok foglalkozni, hogy ők, akiket láttam aznap, azok démonok voltak. És a démonok, tehát van démonológia, én belementem a démonológiát, elolvastam. Tehát a démonok csoportokban dolgozó szellemi lények, hatalmasságok és erősségek a második égben laknak, és nekik a feladatuk az, hogy az embereket levigyék a pokolba, tehát nem kisebb és nem nagyobb feladat, és azoknak, aki nem is tud a létezéséről, azoknak veszett fejsze, nyele a játszma. Tehát, hogy erről van szó, de ha vannak ők, akkor mennyivel inkább van az Úr, mennyivel inkább van az Isten, aki mindent megteremtett, aki hatalmas és jóságos, és hogyha az ő igéjét az ember megismeri, és alkalmazni tudja, akkor ereje van. Nem neki, hanem az Úr védelme alatt. Tehát mi szellemi lények, mi emberi lények, mi nem vagyunk nagyobbak ezeknél az erőknél, tehát az alkoholizmus, meg minden olyan dohányzás, stb. Tehát ezek mind olyan megkötözöttségek, hogy ténylegesen szó szerint az emberek lelke meg van kötözve, nem vicc, ez nem vicc. Tehát az Úron keresztül van a szabadulás, Jézus Krisztus a szabadító, az út és a megváltó. Nincs más út az Atyához, csak is kizárólag ő általa van, és aki megismeri őt, akkor elindul egy folyamat, és ez a folyamat, sajnos én sem jókor teszem fel ezt a videót, hiszen ez már 5 éve volt, és én 5 éve halogatom ennek a feltevését, de az idő nagyon rövid már, tehát, hogy a lelkek szabadulásának és a kegyelem ideje hamarosan véget fog érni, mert a jelek, a bibliai jelek ezt mutatják, amik körülöttünk vannak. Mondok példát, elkiszáradt az Eufrátesz folyó, a folyók vörösre változnak, aki vérhold, akkor
mit mondja, még a rengeteg földrengés, a vízáradások, a stb. Tehát ezek már mindannak a jelei, hogy a 7 éves nyomorúság időszaka előtt állunk, ami pillanatokon belül el fog indulni, és elkezdődik az aratás, tehát a lelkeknek az aratása, így ha most megfigyelitek, rengetegen haltak meg már így is az utóbbi pár évben, fiatalok is, középkorú emberek is, tehát itt az idő eldönteni, hogy kinek az oldalára állsz. Ha nem döntesz, akkor is döntesz, és ha az urat választod, az Istent, akkor ő neked minden segítséget meg fog ahhoz adni, hogy te megismerd őt, kapcsolatod legyen vele, ahhoz neked kell tenni mondjuk, de mindent meg fog neked adni segítségül. Nekem, amióta én őt ismerem, minden bajból, minden problémából kihoz engem, győztesen jövök ki minden helyzetből. És hát sokszor persze én is engedetlen vagyok, meg az ő segítségét is ilyen alapdolognak veszem, holott nem az, tehát az ő kegyelméből nagyon sok mindennel megáld engem. És ő egy nagyon jó atya, egy igazi szerető jó atya, akinek mindenért az életben csak hálás lehetek, és nekem is van hová fejlődnöm, tehát most nehogy azt higgye valaki is, aki most hallgatja ezt a videót, hogy én vagyok a szent tehén, és akkor én most magasról profétálok, hanem az van, hogy nekem is vannak még fejlődni valóim, amiket átadok neki, hogy munkálja ki bennem. Nagyon komoly dolgok ezek, szellemi harc az komoly és valóságos, úgyhogy ezt tudom mondani, hogy amit én láttam, az az én tapasztalatom nyilván, de sose hittem volna, hogy ez így van, hogy ez így létezik, és hogy de igenis van, és a szellemi valóság az erősebb, meg hatalmasabb, mint a fizikai. Nagyon sok minden van, amiről nem tudunk, és nagyon sok minden van, amit ha az ember nem tud, akkor az alapvető életnek a feltételeit nem tudja úgy élni az életét, ahogy azt kellene, és nem érti, hogy miért megy félre minden. Hát ismerd meg az Istent, ha bármilyen problémád van hozzá, nyugodtan fordulhatsz, mert ő jó, és az ő akarata, neki tökéletes akarata van a te életeddel, szeret téged mindennél jobban, bárkinél jobban, akit ismersz ezen a világon, ő a te alkotód, ő a te teremtőd, az ő neve hatalmas, és az ő ereje hatalmas és kimeríthetetlen, és akik hozzáfordulnak, azok megmenekülnek, tedd meg, szólj hozzá, szólítsd meg őt, és ő válaszolni fog neked. Ennyit tudok mondani. Áldott napot kívánok neked. Szia!